a lusta kiskakas. Egyszer volt egy kiskakas, piros csőrű tarajas, külsejében éppen olyan, mint a többi kiskakas. Mégis furcsa, mégis más volt, nem olyan, mint társai. Hajnalkeltő kukorikú, nem tudott ő mondani. Aggódott az anyukája, biztos beteg fiacskája, dorgálta az apukája. Szégyent hoz rá a fiacskája, nevetett a nap a hold, mert a kakas lusta volt. Télig aludt az ágyában, nem ébredt fel semmire, pedig tudta, jó kakasnak hajnalban kell kelnie. A napocska cirógatta, mégis aludt, mint a bunda. Egyszer aztán egy szép napon olyasmi tört vele, amit a kiskakasnak megváltozott az élete. Felrepült a szemétdombra, és ahogy ott kapirgált, szemétdombra közepében ébresztő órát talált. Megismerte, megszerette, ágya mellé le is tette, hogy csörögjön, fel is húzta, ébresztőre állította. Örült anyja, örült apja, nem ismertek a kakasra, ettől kezdve fürge volt,